Szóval 12:23. Azt mondja, ugye ez már nem megy. Már megvan a 23 fok. 60 fokon tartva. És 60 fok. Az alsó, az meg picivel 60 alatt van. És a parazsont még mindig van. Ennyire égett lesz, mikor kezd 10 gyönge 4 óra begyújtás után. Még ügyöröghet. És amit látni, ez még mindig nem zárt le 60 foknál. Úgyhogy ez ennyi röviden. Tartjuk a 60 fokot. Azt fűtjük a házat. Na most itt a csalóka, hogy ezt már biztos, hogy buborékos, mert nem éri el a 60-at. Pedig meleg. Ez valamiért nem érzékel rendesen, vagy a fene tudja. Na, ennyi. Tömörbe. Ez akkor mi volt? Azt hiszem 8:30 valami volt. És akkor majd 1 órát dumáltam, ugye? Az volt 9:40 környéke. És akkor ennyi maradt belőle. Fél egyre. Most nem tudom, ez körülbelül még egy órát így tartja talán a hőt. És akkor ez már kitartja a délután 4-5-ig. Ja, hi everybody.